Mostantól a kültéri újságtartókban is elérhető lesz a Paksi Hírnök. Az Atomtéren, a Dózsa-György úton, a Piasztéren, a Szent István téren, a Dunakömlődi faluháznál és a Csámpai Közösségi Ház előtt álló tartókban ezentúl az ingyenes lap aktuális lapszámait találják meg az olvasók a már megszokott helyszínek, közintézmények és a helyüzletek mellett. Kifejezetten forgalmas csomópontokra kerültek elhelyezésre ezek az újságtartó állványok. Annak érdekében, hogy amikor a paksiak intézik a napi ügyeiket, vagy amikor egyszerűen csak szabadidős célból sétálnak egyet a város különböző pontjain, akkor a lehető legkevesebb erőfeszítéssel elérhetőek legyenek számukra. Szántó Zoltán alpolgármester kiemelte, hogy az önkormányzat számára fontos, hogy minél több felületen tájékozódhasson a lakosság a helyi hírekről és eseményekről. Emellett, mint mondta, az új kihelyezett újságtartók a pandémiás időszakban lehetővé teszik azt is, hogy minél kevesebb kontaktussal legyen elérhető az önkormányzati lap. Gyakorlatilag a hírközlés egyik alapvető formája, hogy nyomtatott formában is megjelenik a Paksi Hírnök, mert természetesen azok, akik számára nem elérhető valamelyik online vagy elektronikus médiafelület, így hozzájuthatnak a hírnökhöz, illetve azért egész más élményt jelent egy újságot kézben tartani és azt átlapozgatni, mint a napi hírfolyamban a különböző felületeken egyébként gyakran erősen szelektálva találkozni egy-egy információval. A két hetente pénteken megjelenő lap 4550 példányban érhető el jelenleg. Az új elosztó újságdobozok kiszolgálása érdekében a tervek szerint bővülni fog ez a szám. Idén 30 éves a Paksi Hírnök. A jubileumról a retro rovatban minden lapszámban megemlékeztünk, az elmúlt 3 évtized legérdekesebb írásaiból válogatva. Voltak más új rovatok az újságban, például a Vizitben címmel, vagy a Mesterségek első kézből. Ezekkel a tájékozódást szerettük volna segíteni. 2022-ben is lesznek új rovatok, azért, hogy minden olvasónk találjon számára érdekes, kedves írást a Paksi Hírnökben, melyeket ezentúl az új kültéri újságtartókban is megtalálhatnak. Szántó Zoltán alpolgármester arról is tájékoztatott, hogy a kültéri újságtartók száma jövőre bővül. Az eddigi 6 helyszín mellett Cseresznyésbe, Gyapára és Birítóra is kerül az állványokból.